Sziasztok, Fejér Gyula vagyok, a Ustream társalapítója és technológiai igazgatója. Hogyan lehet egy ingyenes szolgáltatás mellett is bevételt termelni, és hogyan lehet kialakítani a fizetős szolgáltatás árát? Manapság az egyik legnépszerűbb modell, egyébként a Ustream is ezt követi, az az, hogy létezik egy alapszolgáltatás, ami ingyen van, és valamilyen korlátozásokkal ugyan, de egy viszonylag teljes élményt nyújt a felhasználóknak, akik ki tudják ilyen módon próbálni a szolgáltatást, és el tudnak kezdeni kötődni hozzá a használati szokásaikban. És ennek az ingyenes szolgáltatásnak van egy emeltebb szintű funkciókkal rendelkező fizetős verziója. Ezt rengetegen követik, beleértve akár a különböző zenei szolgáltatásokat, vagy a különböző tárhelyi szolgáltatókat is. Ez egy nagyon népszerű és működő modell. Itt a dolog titka az, hogy el kell tudni találni azt, hogy mik azok a funkciók, amik az ingyenes szolgáltatást elég értékessé teszik ahhoz, hogy sokan akarják használni hosszú időn keresztül. Ugyanakkor mik azok a funkciók, amiket a fizetős szolgáltatásba tesztek át, és elég vonzóak ahhoz képest, hogy teljesen ingyen, egy fillér fizetése nélkül használják, el akarjanak kezdeni fizetni valamiért, ami picivel több, mint az ingyenes, vagy akár sokkal. Tehát meg kell tudni találni az egyensúlyt köztük, hogy legyen még átjárás, ugyanakkor viszont úgy kell kialakítani a fizetős szolgáltatást, hogy annak a költségei bőven fedezhetőek legyenek a fizetős szolgáltatásból bejövő bevétellel. Ez nem könnyű. És a legtöbb ilyen cég egyébként az ügyfeleinek egy számjegyű százalékát képes összesen az ingyenesről a fizetős szolgáltatásra átkonvertálni. Annak, hogy mennyi ideig tartjátok teljesen ingyenesen a szolgáltatást, illetve mikor vezetitek be a fizetős szolgáltatást mellé, igazán rengetegféle módja, lehetősége van. Elsősorban attól fog függeni, hogy az a szolgáltatás, amit nyújtotok, az mennyire tőkeigényes, és mennyi befektetéssel rendelkeztek arra, hogy finanszírozzátok akár a kezdeti veszteségeit az ingyenes szolgáltatásnak. Tehát ennek megfelelően lehet, hogy viszonylag hamar be kell vezetnetek a fizetős szolgáltatást, vagy egyszerűen van értelme hamar bevezetni, de az is lehet, hogy viszonylag sokáig tudtok majd egy tisztán ingyenes szolgáltatást nyújtani, és ezzel növelni azt a kezdeti felhasználóbázist, akiket majd utána át tudtok konvertálni a fizetős szolgáltatásra. Azt mindenképpen javaslom, hogy legyetek nagyon erősen tisztában azokkal a kifejezésekkel, azokkal a mozgatórugókkal, amik meghatározzák azt, hogy egy ilyen úgynevezett software as a service, tehát szolgáltatásként nyújtott szoftver vállalkozás, az mitől lesz sikeres, vagy éppen sikertelen. Tehát ez az ügyfélnek az élettartam alatti értéke, a megszerzési költsége, és a többi, és a többi. Ezek magyarul elég bénán hangzanak, de fogtok velük találkozni angolul a szakirodalomban. Amit pedig ajánlok elsősorban ebben a témában, azok blogok. Érdemes egy David Scott nevű úriember nevére rákeresni, ő rengeteget és nagyon jól írt ebben a témában, illetve az Andreessen Horowitz nevű amerikai nagyon híres befektető cég blogján is vannak roppant jó írások arról, hogy hogyan működik egy ilyen sikeres software as a service vállalkozás. Én ezekből nagyon sokat tanultam, úgyhogy bízom benne, hogy nektek is hasznos lesz.